Sziasztok, cukik! A mostani videósorozat egy különleges sorozat lesz, hiszen azt szerettem volna most elérni, hogyha lépésről lépésre végigmegyünk az egyes fázisokon, ami a tökéletes smink elkészítéséhez kell. Ez akár lehet egy nappali smink, vagy egy kicsit erőteljesebb smink. Igazából itt rajtatok múlik, hogy milyen színeket használtok. Én szeretnék nektek egy alapot adni, amin elindulhattok, és tényleg az alaptrükköket elleshetitek. Szóval, hogyha úgy gondoljátok, tartsatok velem, és a végén ez a jó kis smink fog majd elkészülni. Szóval nem is húzom tovább az időt, kezdjük az alapozással. Első lépésként vigyünk fel egy primert vagy egy hidratáló krémet az arcunkra, hiszen ezzel a lépéssel megfelelő bázist tudunk képezni az alapozásunknak. Az alapozót felvihetjük különböző szivacsokkal vagy a kezünkkel, de én egyik módot sem szeretem igazán. A higiénikus alapozás érdekében szerintem használjunk ecsetet. A megfelelő szín kiválasztását könnyebbé tehetjük, ha az alapozót az arc és a nyak találkozásánál próbáljuk ki. Ha megvan a hozzánk passzoló szín, dolgozzuk el az alapozót az arcunk egész területén. Húzzuk le az alapozót a nyakra is, valamint dolgozzuk el jól a hajtövegnél is, hogy ez a finom réteg láthatatlan maradjon. A szemhéjunkra vigyünk fel egy kis korrektort, hiszen ezzel a lépéssel nem csak homogén lesz a bázisunk, de még a későbbi szemfestésnek is tartós alapot tudunk készíteni. A korrektort az új begyünkkel dolgozzuk el, így még inkább egységessé válik majd az alapozásunkkal. Hogy a szem alatti karikák is láthatatlanok legyenek, használjunk folyékony korrektort, amit háromszög alakba vigyünk fel, majd egy alapozó ecsettel dolgozzuk el ezt is. Az alapozásunkat egy kőpúderrel fixáljuk, amit egy púderecset segítségével tudunk felvinni, és ezt jól dolgozzuk el az egész arcon. És már el is készültünk, köszönöm, hogy itt voltatok, remélem most már könnyebben fog menni az alapozás nektek is. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornámra a további videókért.